Igyál vizet? Víz. Trisztánka, igyál vizet? És megyünk sétálni, jó? Akartok jönni sétálni? Megnézzük a házakat, meg az autókat, meg a kutyákat, jó? Tessék, edd meg azt a blueberryt. Almát is edd meg, igen, az almát is. Kérsz még blueberryt? Kérsz még? Mondjad, kérek. Trisztánka, te nem sokat ettél, nincs étvágya neki. Kicsit meg van fázva. Ezt az almát nem kéred? Akkor odaadjuk Abigailkének, jó? Tessék, Abigailke. Nem, jó. Ott az almát. Abigailke, mondjad alma. Mondjad mama. Mama. Igen. Mondjad apa. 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 Még nem jön, majd később jön. Mondjad leesett. Lesz. Mondjad elvitte. Mondjad elvitte. Elvitte. Lesz. Mondjad Trisztán. Miért dobtad le? Mondjad Abigailke, Trisztán. Úgy van. Most miért dobtad le? Most nézd meg, mekkora meszt csináltál oda, látod? Minden a földön van. Megyünk sétálni, jó? Megnézzük a kutyákat. A vaut, igen. Jó lesz, Trisztánka? Megnézzük az autókat. Autókat, igen. Megyünk tátába. Kérsz még gyümölcsöt, Abigailke? Nem? Jól laktál? Nem sokat ettetek, majd ha megjövünk, akkor még eszünk, jó? Jó, Trisztánka? Neked le kell vágni a hajadat este, nagyon hosszú már. Igen, levágjuk este a hajadat. Bless you! Bless you! Anya, megtörölje az orrodat? Milyen, Muti? Leveheted az előkédet. Vedd le az előkédet. Leveheted. Vedd le. Neked nincs, te már ledobtad a földre. Úgy ügyes vagy. Te már ledobtad a földre. Igen. Abigailke, mondjad egér. Ledobta, igen. Mondjad egér. Most már nem vesszük föl, mert megyünk sétálni. Csak azért mondjál valamit, Abigailke. Mondjad azt, hogy labda. Mondjad egér. Mondjad cini. Ott van, igen, a hűtőn, igen. Mondjad virág. Nem mondod? Ott van a virág, igen. Hol a virág? Hol a virág? Mondja Trisztánka, mondja tessék.
van Trisztánka? Hol van Trisztánka? Ott van Trisztánka. Ott van Abigailke. Abigailke. Hol van anya? Hol van anya? Anya. Hol van apa? Apa. Apa majd jön ott az ajtón, igen. Bácsi? Majd a bácsi este jön. Na most elmegyünk sétálni. Kicseréljük a pelenkánkat, jó? Mi van a pelenkába? Pisi, pisi. Pisi, ott a pelenkádba, pisi. Már Bilibe kéne ám pisilni, nem a pelenkába. A Bilibe? Igaz, Trisztánka? Trisztánkának nincs jó kedve. Egy kicsit meg vagyunk fázva, folyik az orra neki. Igen, de igen. Süssé pogácsát. Erdő szélén házikó, ablakában nagy apó, ám egy nyuszi ott topog, az ajtaján bekopog. Kérlek, segíts én rajtam, a vadász a nyomomban. Gyere, nyuszi, sose félj, meg leszünk mi kettecskén. Igen. Na jó van.